az én sajátom. Tudod, a gyereket tudod, fog meg egy poforról. Nyersz, hogy Kicsit kölcsön akartad az? így szépen. Én ne legyek benne, jó? A hangod. Akkor tisztelt. Jaj, hát mit ittál? Forradból? Foghatod? A drótot fogja, ne az tessék. Jaj! És a papírbújtó. Nem izgeti a videót. Csíz. Majd mindjárt egy kicsit leég a kanóc, utána ég az. Nem melegítve kezed nagyon? Fő ne gyulladjatok ott. Beáll ide az útra. Vagy ezt a másikat. Világítunk, színérázik, piu, piu, piu. Na? Itt vannak, mert van a marinában a két labba. Köszi. Hello. Biztonságosan át tudjuk menni. Anya, nézd! Igen, látom. Dani, üveges a csigibára. Nem oda, oda! Hello. Jó, meggondoltuk. Hát jó, egy év. Ha már ezért érdemes utájönni a rendőr. Mondom, hogy elengedtek volna. Hello. Hello. Látom abban. Volt volt? Ja, akkor elteszik.
Halljál meg! Gyere ide! Mondom, gyere, gyere! Ó, köszönöm! Andorból van víz, oda megyünk be. Gyere, menj. Szia, Maja! Diciamo il mio arrosto da scolare. Hello. Látszik? Várjál, mi az ablakon én kéne megkeresni. Nem tettem oda az öcsit. Nem. Várj, maradj egy kicsit. Az Isten engem. Persze, mert rendőrként nem mondok el, nem tudom, Na menjünk befelé. Márika, vigyázz! Nem megyünk technikai részei, amit tekintsük el. Minden legjobbet megkérnék, hogy a telefont műcsarával kapcsolják ki. A nagycsoportosok a szokásos műsorokat adják elő, és minden Márton-napon egy mesét jelenítünk meg a gyerekek szereplésével. Az idei évben a Paraszt és az Ördög című mesét fogják előadni. 3 hete készülünk a jelenettel, én azt gondolom, hogy nagyon jól sikerült a mai főpróbán, és én biztos vagyok benne, hogy nagyon jól fog mindenki szórakozni. A jelenet után elmegyünk a templomba, és a templomban egy közös Márton-napi dallal szeretnénk a mai napot még emlékezetesebbé tenni, és befejezésül az iskola előtti téren mindenkit várunk egy finom teára, zsíros kenyérrel és egy kis meglepetéssel, aztán állom meg előre. Megkérek mindenkit, hogy a műsorának egy gyerekeket is próbálják jó, egy kicsit csendesen visszafogni, mert akkor jobban sikerül mindenkinek urakozást kívánok, és remélem, hogy szeretetlen estét töltünk együtt. Köszönöm szépen! A felkészítő óvónéni Simóti Bornő volt, és hát az óvoda minden dolgozója részt vett a díszítésben, a libásütésében. Külön szeretettel megköszönném a szülőknek az önzetlen segítséget, a rengeteg felajánlott lisztet, tojást, egyebeket, mindenki tudja, mire gondolok, mert enélkül ez nem valósult volna meg, és nagyon sok szép pénzünk lesz, úgyhogy karácsonyra nagy öröm lesz a gyerekeknek a sok szép játék, és köszönöm még egyszer.
Jó, de csak nem írja még engem.
Nincs itt a fa. Itt van, itt a... Hello. Nincs itt a fa miatt.